Na kérem szépen, mehetünk uraim! Mehetünk! Jó, csak ilyenkor mindig igyekszem azért átfutni gyorsan, hogy ki az, aki magyar és ki az, aki külföldi. Nehogy már külföldivel menjünk. Elveszi előlünk a helyet. Ja, várjál, ide többen beférünk? Ó, hogy ide, ez egy 30 fős pálya. Ja, jó. Mindegy akkor. Most már. Így áll, pislogjál. Ja, igen, iszom. Hiszem. Az anyja kesermit. Na gyerünk, hajrá! Aha, ez jó. Hol indul? Mi? Ez meg mi a büdös lószar? Atya úristen, mi a bánatos... Ájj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 
Valószínű, persze, hogyne. És akkor itt menjen le a paraszt. Úgyhogy nem töri össze magát. Hát hogyne. Én kérek elnézést. Viselkedjetek már, uraim, hát nem igaz, hogy nem tudtok földet érni normálisan. Jaj! Egymány ne húsa! Kutya fáját! Azt még dudál is egyet. Ember agya el... megáll. Ne, ne, ne! Hát de bazd meg! Lökjél meg, Mikben, légy szíves, lökjél meg! Köszi! Répon Tamás, köszi! Igazi úri ember vagy. Vigyázzatok, Tonix az első! Ki kell lökni! Ja, nincsen nevem. Ne, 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 ne! Hát nem! Nyomtam a féket! És nem érződött! Ment előre az autó, és nem fordult. És honnan jövök? Várjál. Suti fej megint föntről. Hát ez is egy tényleg egy... Már most kapja a dislike-ot tőlem ez a pálya. Még egyet valamelyik dudál, komolyan mondom, letöltöm a játékot. Istenem! Mekkora szemtelen! És csak azért is nyomja. Jaj, jaj, jaj. Na most... Jó van, Hitla. Nem felejtek. És ugye az... Befog a bal hátsó. Ilyen a defekt. Jaj, jaj, jaj. Hú, hát itt sokan nagyon vezetnek ám. Úgy van. Kimertek lőtni, végetek van. Hogy megforog. Asza, jelada. Úgy van, tudod, kire húzogassad rá, gratulálok Ernő. Gratulálok, a falatta a másikat. Láttam ám. Top tábla, persze. Uruló maximum. Uha. Üha. Mint hogyha Balabás itt elkapta volna a hév, gyerekek. Valaki lökjön már, ki legyen szíves. Ez így túl uncsi. Rátok se ismerek. Nem akar senki bont. Ura! Ja! Jó van. Nem kell félteni benneteket, tudom én. Matesz, menj már innen! Ha
Gratulálok! Gratulálok, Matesz! Nézz innen! Bilbao. Tamás itt nagyon megindult. Célárék miért nincs vajon? Kacok, már hatodik vagyok. Mit csináltok? Ezért szeretem az ilyen pályákat, mert itt van esély elmenekülni a másik elől. Lassza, most nagyon konszolidált vagy. Ajjaj. Most ez mi volt? Lassza, te most ezt miért csináltad? Azt lehetett tudni, hogy fogta magát, és csak úgy kilökte. Kilökte saját magát. Ennyi volt. Hát jó. Ó, Istenem, a kurva életbe. Most van baj. De hát annyira gyors ez a szaros furgon, ez meg olyan lomha. Aztán még mindig a szaros ladájába tolja. Úri. Az igen. Uha. Igen, biztos. De bazd meg és rám húzza! Az istállójádban, hogy ez egy ilyen egy szar csotrogány, hogy egy ilyen szaros személyautó is ki tud lökni, mint amivel Zoli jön. De nem igaz. Mondom, elmegyek a szélén, de láttam, hogy befele mozdul, mondom, tudja, hogy rám meg ki akar pöccinteni sunyiba. Ez egy drift autó? Micsoda. Remek érzékkel. Remek érzékkel. Jó van. Most mi a szart csináljak, baszki? Úgy van. Ilyenkor ez van. Megadtam magam. Hát, ha jobb lesz a helyzet, de... Menj, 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 menj! Ó... Ezzel nem lehet ugrani? Hát nem. Laca be, már... Mi? A Laca volt? Egyáltalán, tényleg? Gyerekek, nagyon komoly ez a Verda. Azért ezzel lehet támasítani rendesen. Bakker. Hát hogy tud ez így menni? Mi mindig kamionozol, Dániel? Jó az? A függője lettél, a rabja! Pff.
Észav Kolli. Nem má! Iha. Ajaj. Ne! Basszus! De hogy pont ilyenkor sűrűsödik be a forgalom. Üdv újra, Marcel. Hogy sikerült? Milyen lett a lomkoronál? Jó lett? Elégedett vagy? Én még sosem jöttem ki úgy fodrászról, hogy az meg, hogy uha, na ez aztán. Komolyan. El sem minden jó volt, hogy helyét fizettem. És ez a kamion azért nagyon gyorsan. Ájjajjajjaj, na most buktam ezt el. Inkább adjuk. Nem? Ezt én nem lehet megcsinálni. Üdös istálóját bele ebbe a szarba! Nem, hogy félreállna. Hát bejön elém. Micsoda lélek jelenlét? Nézd, jön a másik terepjáról, öcsém. Hát de Hitler, hogy gondoltad? Kamion jön veled szembe. Nem kéne rükvezet kapcsolni inkább? Biztonság kedvér? Hát nem. Piagi. Kilökök én mindenkit nagyon szívesen. Hiába jöttök nekem. Az az egy másodperc, amit erre szállok, én nagyon szívesen megadom mindannyiótoknak. És életbe bele hát. Mindig ilyen szarul rak le ez a hülye. Gyorsan elsisszanunk. Hát, egy lutri. Az meg. Na, kösz, ez tökéletes volt. Ez így, hiper szuper lett. Jó. Bele kellett volna menni frontálisra, csak az a baj, tehát ez az autó simán kilök, ha ilyenet találom magam szembe.
Ó, most ez baj. Na, mindegy, ennek van annyi volt minden, hogy már. Tehát... így a leggyorsabb. Nem! És pont akkor ugrik le rólam ez a protekció. Nem is értem, mi a szart csinált ő ott. Mi a szart csinált ő ott? Áll az út közepén kamionnal és visszatollak, hogy kirakja a limuzin. Bazd meg! A kurva életben, hogy nem lehet összeszedni ezt a szarautót! Kamionra neki megy. Hát ez... nincs értelme! De meglépi? Na most a kamionokat kell követni. Törik az utat. Úgy úgy! Gratulálok! Atya világ! De kemény. Ne már! Úgy le fog lökni, mint a... Nehéz, mindig pont az utolsó pillanatban bejön oda valaki elé, egy nagyon nagy testűvel, és így nem lehet átmenni. Most vegyünk ezen az oldalon. És itt meg egyből átmegyek. Hát a szemi szemem. Na! Kipróbáljuk mi is ezt az autót. Fia Milán! Erre menjünk. De ez nagyon lomha. Atya úristen. Hol menjek ezzel? Középen? Hát, próbáljuk meg mindegy igazából most. Hogy itt elnézem. És bejön limuzina elém. Hova kerülök? A pálya alá. Jó. Nagyon korrekt. Jól van. Rendben. Hát, hogyne? Hogyne lenne rendben? Ó, a kamiont így el tudom tolni. Na, ez király. Jó tudni. Hát akkor innentől kezdve nem fogok szarakodni. Kamionok el... Baszki! És pont jött a löket. De rosszul lehet irányítani. Laca! Ezt most nem mondod komoly! Mi?! Ú, de szar egy autó ez. Így konkrétan alám tudnak mászni? Ez elég nevetséges. Nagyon fura ennek az irányítása. Baszki! Megint! Limuzinnal alám fut hibán. Ebből győzelem már nem lesz, az biztos. Mert ezt eddig is tudtuk szerintem. Itt keresi ott kamionnal. Ne! Ó, most van baj. Ennyi, ja, egyből le is. Rak ide.
Na végre. Abszent, most korrektül jártál el, így kell. Én szerintem be sem fogok érni. Hát a propeller az... ja. Elintéz rendesen. Közép, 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 közép! Jó, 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 le, mi? Ez ennyire fürke? Ez nagyon. Hurrá, hurrá, hurrá. Azt hittem rám húzza. Kurcsa kedveskedés. Ez már gólkocsiba tolja. De hogy mindig ez van itt? Őrület. Sok golfkocsi, ugye sok lúd, iszlod győz. Nem, nem. Á, hát ez... ez... látjátok, amúgy nem figyeltetek megint arra, hogy ki az első, hogy... hogy mutogattak ott egymásnak, Istenem? Nevetségesek vagytok, komolyan. Hát jó értelemben most kivételesen. Hát ilyet. Egymás lögdösik, az mutogattak egymásnak. Így, így. Ne! Jó. Jó, jó, jó. De vicces a készítő. Várjunk még egy fél órát, mielőtt leraksz végül is, jó? Hát ha még jobban visszacsúszok, de... ha, mégsem. Jó lenne beérni, mert akkor legalább kapnék XP-t meg pénzt. Amúgy aki nagyon erő van, ne menjen már be, hát várjon már meg bennünket, kapjunk pénzt. Legyetek már kicsit korrektek. Hihetetlen. Hát hol a korrektség? Hát nem igaz. Én is mindjárt itt megállok, félrehúzódok. Látjátok? Mindenkit bevártam. Tehát azért az én időm is véges. Meg a türelmem. Jaj, ne haragudjatok. Hát a löket ott volt, hát nincs ilyen konfék, most rácsom le a szakadékban. Atya, halljad meg. Jézus, nehogy, hát nem tehetek ilyet. Jaj, jó van, valamár megint nyert, hát most na. Ez egy ilyen nap. Most mit lehet tenni? Néha nekem is kijön a lépés. Van egy tippem, ki az utolsó. Mondjuk egyszerre. 3, 2, 1. Laca! Mindjárt kiderül. 6700 pénzt kaptam. Húha. Oda ne rohanjak. Figyelj, Domi. Kíváncsi vagyok, hol végeztünk. Ja, Laca lett az utolsó. Nem? De. Hát hol ki más?
Nem, Laca? Hogy vagy? Bizú! Remélem, jól vagy. Remod! Öreg anyád a dudász! Mi dudász? Kinek meg miért? Jaj, vigyázz, valamit elejtettem. Nehogy baj legyen. Mi azok? Rendőrök voltak gépfegyverrel? Ezek kik voltak? Mi a fene? Gépfegyveres járőrök. Azta! Itt az a cél, hogy első legyél. Úgyhogy közvesz... ...elzíted az ellenfél dolgát. Ennyi igazából, sas. Meghaltam. Meghaltam. Ugye ez őrült a gyökörködésről szól lényegében. Hát persze itt is van egy határ azért, mert volt már probléma, hogy tehát ilyen totál idióta módon játszottak néhányan aztán. Tehát még akkor is kirögtek, mikor magukat is hátrányban részesítették, és azért az annak értelme van. Jó, persze néha úgy alakul, valóban én is néha úgy húzom rá valakire, hogy én magam is leesek vele együtt, csak nem az a cél. De vannak ilyen tök evidens dolgok, amikor például egy biciklire ráhúzza kamionnal, tehát, mert ott ugye nincs, tehát egy bicikli nem fogja a kamiont föltartóztatni, mert mondjuk, hogyha egy kamion ellen megy, akkor az más azért. Ilyen keresem azt a pályát, amit még beraktam. Á, ez az. Az oké. Ez csak 16 fős. Hát ez jó kérdés, Antal. Szia, Betyú. Reptéren van, hogy M4 van a disznóknál. Na, hát akkor ezek szerint nem véletlen. Jó. Ugye küldöm a meghívókat, figyeltek. Mentek. Barát felkéréseket ilyenkor mindig elfogadom. Hopp, Armand. Elfogadtalak téged is. Nem láttam eddig, hogy küldtél meghívót. Kilövöm neked is külön a meghívót szerintem, vagy nem vagy elérhető? Nem vagy elérhető. Hát akkor mindegy, jó. Meg már pont ele is vagyunk. Jó, várunk egy picikét. Stabil-e a rendszer. Ő nem ma tesz. Á, hagyjuk Katikát most. Erről tessük. Végén tényleg le kell bannolja majd. Megint hadd legyen. Ki tudja, hogy lehet, hogy nem troll. Kibán lehet. Ennek van sajnos a pakliban. Na, ez a hátulütője ennek. Tehát figyelni kell a jelekre, mert meg az a baj, hogy én csúnyán szólva jogosan lehetek előítéletes az ilyen friss profilos emberekkel, mert annyi hülye volt már korábban, hogy őrület. Na, közben indulunk. Laca megint itt van, jó. Egyben megvan, hogy ki lesz az utolsónk.
Ne haragudj, Laca, tényleg csak viccelődöm. Vagy mégsem? Hát nem tudjuk. Nem tudjuk meg. Itt roncs derbi? Dehogy, nem szoktunk. Ja. Várja, erőre dobok egy ezrest, hogy ne nyerjen. Mi? 10 000-et lehet fogadni? Micsoda? Jó! Na, ez szimpatikus. De végig csak 10 000. Előbb te nyertél erdő, ugye? Ja, 10 000 erdőre. Minden nyer legalább. Erdő nagyon jó játékos, fú, világ legjobbja. Áll a jobb játékossal még soha nem játszottam együtt. Brutál durva, elképesztő. Így meg aztán pláne nem nyer. Jó van. Regény erdő. Hú, mit írt a Laca? Valamit írt Laca bácsi. Regény. Szétterrorizálom. Hadd elolvasom ám, hogyha megértem az első helyen a szélba. Addig türelmedet kéne. Mi a gyász ez? Mehetek már innen, srácok? Hogy képzeltek? Hú, bazd meg. Mi ez a fája? Azt a kurva, na most fogunk kiégni egy életre. Úristen. Na ez pápája, gyerekek, a javából! Hölgyeim és uraim! Pff, na ez más time! A kreativitásnak a ne továbbja! Gyönyő! Brű! Na mit írt a Laca? Semmi gond, majd gondolj rá, mikor kilöklek. Jó, semmi újat nem írt. Maradjunk annyiban. Menj már innen az a szarra, hát! Gratulálok, Szabikám! Hát nincs fék azon a szaron! Vicc vagy! Vicc vagy! Jaj, ne! A kurva életben egy másik! Ezt kerüljétek ki. Rúgi! Nem sokáig leszek első. Így, gyerekek, nektek annyi most. Aki eddig nem jött át, eszheti. Azaz, tolassál vissza! De minek? Nyomod, vadállat van, nyomod. Na most van ám baj. Úgy, mindenkit megbubolok. Uraim. Álljál félre az a szarral. Úgy van, Gergőkém, így kell. Profi. Profi vagy, apukám, profi vagy. Azaz, ugrassad át Balabát, jó van. Te robogóval átment a tökeim a talvázam alatt? Vagy mi? Hogy van ez? Balázs, nem akarsz lekopni? Egészen véletlenül. Nincs már dolgod.
Nem kell főzned vagy valami? Kurva életben mondom, ott tartom valahogy. De agresszívabbnak kellett volna lennem. Én Bilbaót nem érdekli, hogy ő se jár jól. Nem érdekli. Milyen magány gyerek, tudod? Nem számol a következményekkel. Menj már ide, mondasz hozzá a kurva élet! És gázt nyomja. Tehát ez az, nincs rükve ez adom. Az meg ilyenkor dobnék le egy célényet szívem szerint. Ez őrület. Hú, hát innen én nem fogok kijönni pedig. Ezt nem fogom feláldozni ezt a pozícióbat. De lelökjetek, mert tényleg itt ragadunk. Ezt nem fogom újra kezdeni. Balázs, hiába löksz. Nem fogok kijönni. Csak azért sem. Ha minél tovább lököttök, annál tovább maradunk itt. Igen, egyszerű. Nem fogom feladni az első helyet. Az biztos. Csak löknek. Úgy van, urai. Hát akkor hajrá. Azaz. Lassza már föl is robban. Kórika. Uraim, ráérek én. Nem megyek ide sehova, engem hagyjatok már békén. Most kíváncsi vagyunk arra, ki tud gondolkodni. Na? És csak nyomják a gázpedált. Úgy van, még be, gyere még belém, azért biztonság kedvéért, hátha valami csoda történik. Azért szép lassan áttérek ám, lökjetek még akkor. Na, hát akkor így is lehet. Uraim, gáz! Gyerünk, lehet jönni. Nyomjátok. Én ráérek, baszki. Lökjétek, lökjétek, gáz, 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 gáz! Mi van, nem érde a lábot? Nem érde a lábatok, nyomjátok párnak, a szarnak hát. Gyerünk, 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 uraim. Azaz. Vadállatok vagytok, meg lesz az, holnap reggelre végzünk. Hajrá! Uraim, gyerünk! Gyerünk, gyerünk! Nyugodtan lehet anyázni, meg ilyenek, tudjátok. Zárt ablakokon belül persze. Hajrá, hajrá! Tessék lökni, tolni, lendületet vegyetek egy kicsikét. Na, akkor én meg innen tolom a Balázs, jó? Na jó van, én akkor végeztem. Szevasztok! Mire betudatok, pont talán átjön a Balázs is. Vanyát, nem menned már gyorsabban? Micsoda forgalmi dugó alakult itt ki? Köszi még Ben! Na! Aha! Aha, tehát mikben ő fölveszi a versenyt, úgy döntött ezekkel a nagy dögökkel. Gratulálok. Balázs, oda vagy, nem fér ez át alattuk, vigyázzál nagyon. Vigyázzik el. Kúposztó! Kúposztó! Jön a kúposztó! Végetek van!
szar kúposztóban nem lehet bírni, az a baj. Hiába jövök rámpa kocsival. Mi? Ezekkel se? Hogy? Miért? És hátulról felöklel a kollega. Mi? Ilyen a világon nincs, mi ez a szarpálya? Úgy van. Jajajajaj. Most kell profinak lenni. Ja, hogy ő már busszal jön. Balázs valaki lökje ki kurva gyorsan. Meg fogja nyerni konkrétan. És a senkiek... De nincs fék az autótokba? Véletlenül. Ugye elfekvőbe. Ja, Balázs már nem úgy busszal tolja, már biciklivel! Hát állítsuk pár meg Balázst! Hello, stop Balázs! Mi folyik itt? Hűha! Milyen autóval tolja ez a fickó? A kúposztókat végig agyonveri? A kurva isten! Hát mor! Úristen, Bilbao a második. Hát ez hogy lehet már? Öregem, bazd meg, első erőny, 9. hely. Ezt nem hiszem el. Úrrá lett a streamen a mérhetetlen a csalódottság. Gyere már le! Úgy van. Hát de... Na végre hát. Az igen! Végül is. Húha, de még félre is állok. Hát de ez se elegendő. Akkor mi kell? Térdeljek? Na jó, hát innentől kezdve ez a pálya elment. Innen már nem lehet nyerni. És akkor még biciklivel is jönni fogok egyszer legalább. Úristen, ki ez a rózsaszín? Matesz, te jó ég! Még mindig ez a szarral akarsz te menni? Óha! Hát ezt nem fogják ám hagyni, sokan. Nézd meg, Hitler elmegy! Az nem lehet! Ó, de toljuk akkor, na, gyerünk, toljuk! Hahaha, tökéletes! Kösz! Végre jól jött! Ja, jól jött ki a lámpakocsi, jól. Jó volt. Szép. Nagyon jó. Hát ez
az a baj, nem tudom mit csinálni, tehát hova állja félre? Mindegy, rám húzza. És nézd meg, Matesz is mit csinál. De ennek mi értelme van, bazd meg? Semmi. Ez hihetetlen. Mi a Nightred? Jó van, Rosszanéro. Hagyjál békén, légy szíves. Ideges vagyok. Hát beszélgessünk valamiről. Hogy vagytok? Meg ilyenek. Elmegyek! De hova akarsz hátratol, Atti Laca? Könyörög meg kérlek, hova? Ha hátratol adsz, nem leszel előrébb, mert én ott vagyok. Viszont ha előre mész, aztán megint hátra, én elmegyek, és te is tudsz haladni. Na? Nem gondoltad volna, mi? Nagyon szívesen a pro tippet. Nagyon szívesen. Menjünk már az a szarbusszal! Hát ez nem igaz. Jóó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 
Ajj, majd ott sose láttam a Juska. Corrado. Ne. Gratulálok. Utogassad csak rám. Balázs hol van? Ő már végzett? Nem, még nem. Ernő. Egyedik, mondtam, hogy nem fogja nyerni. Hóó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 
Ajaj. Basszus! Még a nomogós is erősebb, mint én ezzel a biciklivel. Kétszer lóerős gyárilag, aha. És megbízható? Azt hittem ez valami új autó. Szarul vagy, holnap 2 vizsgád lesz, egyik reggel 8-kor, másik meg 11-től. Ja, hát akkor jogosan vagy szarul, jól van, így tovább akkor, hát most. Hát ez az a durva, hogy nem tud mit csinálni. Ez a legmegnyugtatóbb. És bármit csinálsz, ez így lesz. Ennyi. Hát részvétem. Hát ez ki kell valahogy bekelni. Ez egy rossz időszak. Majd valahogy eltelik az idő. Mikor is butam utoljára. Izgultam én párszor azért, ugyanúgy. Hát érettséginél az állat. Úgy mentem oda, hogy megbuktam. Hát nem. Hát talán akkor izgultam utoljára így nagyon. Hát akkor biztos, akkor nagyon. Mert belém is akták az idióták. Mert ugye olyan hiperokuttatási rendszerünk volt már akkor is, hogy a hülye gyerekeket ugye azzal lehetett
legjobban tanulásra bízhatni, hogyha terrorizálod őket. Hogyha azt mondod nekik, hogy most lesz idén a legnehezebb érettségi, meg mindenből a lehető legnagyobbak, leginkább túloztak. És majdnem visszabeestem. Hát tényleg sok sikert, hogy valakinek van valami komoly feladata. Kettő vizsga. Ja, hát ez ilyen. Nem lehet igazából mit csinálni. El kell fogadni, amennyire csak lehet. Átengedni. Testünkön. Lelkünkön. Úgy azért... Ne gyártson veszteséget. Rátmeheted ugye abba is, hogy itt tudom én megbetegszel tőle, vagy néha. Hát magukkal vittek a buszsofőrök. Felejtesz ezáltal, és pont beesik elém. Azt tudod, tényleg, de komoly. Na, az király, rosszul Nero. Jó van. És így akkor, hogy mikortól leszel? Egyáltalán sem mikor? Még jobb. Mondom, mióta világbajnok lett, nagyon el vagy szállva. Még dolgozni is mész. Apukám! Nem semmi. Hihetetlen. Nagyon-nagyon elszálltál magadtól, azt tudod a téletbe. Milyen még? Becsajozol? Hát nem már. Hát mi ez a flancolás? Álljunk már, húzzuk meg a... Árokat azért. Kell egy pont? Ja, igen? Ja. Hát ez már meg lesz. Megbundázzák. Arról az foszi. Ugye nem szeretem. Aztán. Controller leszel, rossz Nero. Xbox vagy PS? Na, várom a reakciót, ki az, aki nevet? Senki? Kár érte. Nem baj. Sokat gyakoroltam. Belső ellenőr? Belső? Úristen! Az szép! Mondom, hát ha tudok akkor átugrani, nem tudtam. Ügyik vagytok, szép volt. Áj,
ezt mondom, félek át! Majd most! Menj! Bilbao beszorít! Adálat a Bilbao! Istál olyat bele, hogy ez a szar meg pont bejön ide elém! Engedj el! Köszi! Ja, fogra szereti téged rendesen. Megbuboltak. Kell, igen, Tamás. Igen, tehát mindegyiket be kell tenned a mappádba. Ha azt akarod használni a jövőbe, akkor megfelelő sorrend is kell hozzá, persze. Mert persze, mi? Van ott... Kérdetlen már, hogy ilyen van azon a részen. Ilyen nincs. De miért jön így az a szaros rámpaautó? Nem is értem. Full gázzal. Hihetetlen. Az igen. Hogy fönnakadtam? Ajaj. Remélem megérte. Épp volt. Milyen türelmesen megvárt Lasszal. Azért behúzta elé persze. Óriási. Dr. Murphy-t nézed, annyi dolog van benne, hogy félsz, bármikor leállt a szíved. Ez nem normális, hát ez katasztrófa. Mi ez a Dr. Murphy? Hát ki a bánatos franc? Bármikor, mert én is itt lehet, hogy mindjárt összeesek, hát most benne van. Nem szeretek én se erre gondolni, nem szeretem, hogyha ez körbeöleli a mindennapjaimat, de hát ez az élet része. De ez olyan, hogy növeld az esélyt azzal, hogy nem cigizel, nem...
ha nem cigizel és mellette mozogsz, növeld az esélyt arra, hogy nem lesz ilyen, vagy legalábbis nem fiatalkorba, hanem mondjuk 80 évesen, kész. Hát, nem tudom, attól függ, hogy hogy állnék anyagilag fánk. Ha nagyon fontos lenne, hogy megbízható autó legyen, akkor Toyota. De ha jól állnék, nem érdekelne nagyon a anyagi helyzetnek, hogy ilyen autó, meg vagy hogy ha jól állnék anyagilag, akkor az lenne, hogy nem tudom, valami, ami tetszik. Azt így nem tudom megmondani. Hát a Honda se rossz. Egészségedre téjér! Nyomjad neki! Hát vannak persze olyan emberek, akiket ez nem nagyon izgat. Hát most igazából... Engem se különösképpen, hogy most ki mit, hogyan csinál. Mindenki... Gondolom, hogy... Tele magáért. De egy nagyon nem is tudok erre. Nem is izgat ez a dolog engem. Tábor. Ki hogy mit csinál. Végtelenség lehet ez is igazából. Besézi, mert most valakinek van családja, és mindent elkövet annak érdekében, hogy az élete rövidüljön, az lehet, hogy lehet rá azt mondani, hogy hát ez nem felelősség teljes. Lehetne akár ezt is mondani, de lehetne máshogy is mondani, szóval ez inkább nem mindig engem ezt személy szerint. Azért pedig egy bunkó, idétlen, érdektelen ember vagyok csak, hanem túl megosztó. És nincs kedvem megosztani. Senkit se. Meg amúgy is, nem ez az én feladatom. Tele van okoskodókkal az internet. Lehet művelődni. Meg... Én próbálok inkább olyan példát mutatni, ami talán jó. De néha ettől függetlenül azért mondok én is dolgokat, amiket mindig megbánok. Mindig. Mindig, mert látom olykor, hogy óriási zavar van a fejekben néhány embernél, és rendíthetetlenül tud állítani. Hát ez a tipikus, valaki nekem megpróbál bemagyarázni, hogy a mögöttem lévő fehér szekrény az fekete. Az meg az elég fájdalmas tud lenni. A 12. helyről nem bírok elmozdulni. És most meg nem megyek át alatta. Csak így. Hát jó! Előre nézi, Dária, ne hátra. Nem, még nem hallottam erről a sorozatról. A kórházas film. Sorozat. Jós film vagy sorozat? Film sorozat?
fotografikus memóriája van. Minden megjegyez, mindenre tudja a megoldást. Ja. Sorozat. Oké. Okay. Ja, hát persze, hát ez is azért probléma, hát a stressz, hát az legtöbb betegségnek az okozója, én úgy gondolom. Hogyne, hát ez, hogyne. De egyébként az ellentetje is működik. Az, hogy te fejbe mit gondolsz, ha te azt elgondolod, hogy te meggyógyulsz, a legnagyobb gyógyszer. Annál jobb gyógyszer nincs. Ez fordítva is ugye igaz, tehát a stresszel ki tudod magad csinálni, és meg is tudod gyógyítani magad azzal, hogyha tényleg úgy gondolkodsz. Na kérem szépen. Az a baj, hogy már több új pályám nincsen, de megyünk még egy valamit. Hogy ropog a fegyver, Istenem. Zene füleimnek. Na indítom! Készüljet! De a kollega nagyon rálépett a gázpedálra. Nem tudom, hogy hol tartottunk, várjál. Ezen voltunk. Hát, most melyik pálya legyen? Itt is voltunk. Ne lőjetek le, légy szíves! Akkor kezdhetem előről a keresést. Ezen a gumison voltunk? Ja, voltunk. Ki lő? Lehet, hogy botok lőnek? Lehetséges. Ja, tuti botok. Hát. Nehéz. Erről neked nincs valami új pályád? Esetleg? Ha itt vagy még? Elfogyott a gépfegyvere. Melyik lőhetett le? Megnézed? Jó. Oké. Okay. Tehát, hogyha van, akkor az király. Akkor meghívhatnál. De ki ült ebbe az autóba? Nem bírtam neki fejest adni. Be volt csúszva. Egy ez azért még jó. Ja, Istenem! Nagyon jó. Föl lehet robbantani? Biztos. Nézzük csak meg. Nem! Jön a rendőr bácsi. Erdő, siessél. Még valaki? Várj, elbújunk. Hoppjátok el, fiú! Szép volt! Hopp! Jövök, köszi.
hogy hívják a japán focistát? Ez mi? Hát ez 12 fős. Hát mindegy, akkor így jártunk. Gyorsan legyetek! Hát ez csak ilyen 12, egy kis szerény. Jó. Ernő, köszi, nagyon ügyes gyerek vagy, komolyan mondom. Végén büszke leszek rád. Így van, ez a meta. Nos, kacok, 12 fővel elindulunk. Itt most jó esélyem lesz arra, hogy gyerek szerintem. Ezután meg szerintem nekiállunk a LTS2-nek majd. Gratulálok, Ernő! Egy úriember vagy! Senki nem tudja, hogy ez mire volt jó. Valaki újjön fel a géppuska fészekbe! Ágos neked a pálya, kizó. Valahogy ugrassál föl ide. Pálya alatt vagy? Hogy mi van veled? A kurva élet nem tudom megforgatni. Nem igaz. Ez Zoli is meg akar forgatni. Zoli, elég lesz szám. Ne! Gratulálok! Gratulálok! Remélem megérted, de tényleg. Hát ez nem igaz. Ja, nincs ilyen RTMC. Egyáltalán nincs. Remélem, hogy jön Davey. Akkor benne tudok csináltatni majd fuvart, mert én már se tudom, hogy hogyan kell. Valami jó kis mozdony kéne vinni. Mi? Rossz irányba jöttem el! Hát barha jó. Hát. De hogy írta Ed? Az csak a te monitorodon volt. De ez mi a szar már? Komolyan itt veszem föl a rendőrautót és akkor ide kell bemenni. Ide ilyen hülyeséget kitalál ki!
Gyerünk, gyerünk, szélárnyék, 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 szélárnyék! Hogyan tudott oda lemenni? Hát ilyen nincs! A fele! Istenem erdő, te kapod a diszlájkot, nem a pálya. Komolyan fűnyíró traktorokat fogunk itt majd versenyezni? De mire átérek, ne megy a nap. Azt hát te mit csinálsz a rendőrautóban, nem ide kell jönni? Menj vissza tudod. De ez a fickó. Ó, eltévedt ugyanúgy, mint ahogy az előbb én. Nagyon ügyi a Laca. Tudod, kire mutogassatok? Egyenként mindegyiket elkapom. Kezedet eltöröm, azonnal. Mit van, gyere ide te, ez az ujjammal foglak lelökni, ezzel. Te kis traktoroknál nincsen szélárnyék. Na jó, és jönnek a rámpautók. Jó van, kiszó, megérdemelted. Gratulálok. Megérdemelted, teljes mértékben megérdemelted. Mi van veled, Gergő? Mit csinálsz itt? Elakadtál? Hát, így jártál. Nehogy segítek. Mi segítenék? Azt mondja, segíts. Hát, mi a jelszó? Légy szíves. Hát, de már eljöttem. Messze vagy, nem hallom. Mi vagy, tyú? Majd mindjárt jövök, Gergő, aztán segítek, várjál. Hát itt elkapom a kezed, azt letöröm. Mindjárt megyek, Gergó. Figyelj, figyelj, jövök. Segítek. Szeretnék segíteni. Jövök mindjárt. Ott vagy még? Jó, már jövök. Na, megvagy, Gergő? Jó lesz így? Jó lesz? Biztos? Biztos, hogy jó lesz? Gergő, de most nem utogassál, ne legyél már bunkó. Segítettem neked. Gergő, mi ez a viselkedés? Mi? Mi? Nem felejtettem el, hogy nem mutat a légy. Gergő! Teljes mértékben kiábrándultam belőled. Nézd meg, Ernő, mit csinálsz? Na jó van. Fűnyíró traktorra tolják még oda nézni. Jaj, milyen kis lelkesek. Ne! Ne! Ilyenkor... Hajszál választ el, hogy ne jöjjön ki belőlem a démon. Szabadjára engedem egyszer, akkor mindenki megőrül. Úgy van, repülj! Repülj, repülj, pálva, repülj! Milyen karba? Tedd már! Na hát! Kurva életben nem vettem észre a fűnyíró traktort. Olyan kis picikék vagytok, ne haragudjatok, hát szándékosan ilyen sose csinálnék. Ez van. Akkor a fagyi visszanyag, ugye? Persze, kirak a pályáról ez az hulladék szar!
Megint! Kétszer egymás után kirakott. Megint! Aztán megint Ernő! Kiváló pályát adtál be ismét. Jó van. A gyerekek, akkor én megyek. Hajózni, megyek, bulizok. Na jó, még egy utolsó esély. Jó van akkor. Így is lehet. De gyere Zoli, menjünk csajozni. Várj, a kaput ki kéne ütni. Hát ez így nehezen fog menni. Ja? Aha. Zoli megoldja, persze. Na és akkor innen hogyan jövünk ki? Gyere, gyere, hadd. Megyünk. Valaki nem jön még csajozni, fiúk? Mindegy, így jártatok. Merre menjünk bandázni? Tudsz valami jó helyet itt a városba? Na? Mondjál már valamit, ne fődugom a... Gyere, megyek, jó. Jövök. Gyerünk, Zoli. Ne tovább, nem ugrunk be egyet. Mindegy. Mi csinál, Zoli? Meg akar halni direkt? Zoli, de meghalsz, akkor kezdhetjük előről. Nem halhatsz meg. Menjünk kaszinózni? Na de király vagy. Pontosan ezt akartam én is amúgy. Megyek előre. Nem megyek előre. Majd mész te. Erre, hogy már az idősebb menjen előre. Te kapd az első pofont. Na? Mi van? Nincs nyitva? Rúgjad rájuk az ajtót! Hát akkor ez nem nyert. Na mindegy akkor. Zoli, hát ilyen szar helyre hozol. Nagyon csalódtam. Kár. Na, most ilyenkor mi van? Hát a kurva anyjukat, ez az. Én is ezt mondom. Hát egy kaszinó mi az, hogy zárva van? Egy gyorsaságinak sincs vége. Soha. Nemhogy egy kaszinónak. Istenem. Meg egy kocsmának. Egy településen a kocsma bezár, akkor óriási baj van. Mit szeretném mondani? Kár, hogy nem tud leszállni erről a szarmotorról. De ha hosszan nyomod az F-et, Zoli, akkor lesz, le tudsz szállni, nézd csak! Na, neked nem száll le? Hosszan F-et. Nem tudom, ilyen 10, ilyen 8-10 másodpercig, meg a J betűt kell hozzá, nem, space, F plusz space. Na? Hosszan az F-et, 10 másodpercig. Nem működik. Hát basszus, nem igaz. Most akkor... Hát akkor minden jó van akkor. De még így is 9. vagyok, nézd oda. Hol kéne elmenni? Hávalóva menjünk. Megnézzük a csöveseket. Ott mindig van egy ingyen kör. Na nézzük. Hátha lesz neked valami. Loli. Keresünk neked valami csajt. Gyere már nekem. Nézz oda. Ajajaj. Na valahol itt szoktak lenni a csövesek, nem? Várjál csak. Melyik kapu ajba? Itt bal? Nem itt bal. Aha, na nézd csak Zoli. Itt kedvedre válogathatsz. Mit szólsz? Mi fizetned se kell. Még te teszel szívességet ám nekik.
Hát most nincs itthon senki. Mindegy akkor. Fegyverbolt működik vajon? Csak be kéne nézni, ha már itt vagyunk, nem? Sitti sehol senki, te! Hát apokalipsz is van. Na hát! Menj be a pult mögé, Zoli! Törjed be! Ez a... Bubold meg a kirakatot, vagy a pultot. Úgy-úgy. Amit szeretnél, vegyed lefele. Apokalipsz is van. Ilyenkor mindent lehet. Autókereskedés van-e? Micsoda motorok vannak ide kirakva. Itt is. Ez zárva. Na, ilyenkor mi van? Ez is zárva. Hát nincs info egyszerűen. Ajaj! Zoli, baj van? Ajaj! Na, Zolinak tetszik a pálya. De jó, nekem is. Jó lett, Ernő, így tovább! Na! A kérdés most az, hogy merre ugrassunk le? Ó, meg is van. Meg is van. Az Zoli, mire felész? Ne megy a nap. Mi legyenesen? Na mit szólsz hozzá? Mehetünk? Mi legyenesen? Menjünk lefele. Háromra, jó? Három, kettő, egy, és! Hát Zoli, nem mondta. Hát miért ugrottál le? Hát most ezt miért kellett? Ó, hát te meg akarsz halni? Ó, Istenem! Suicid hajlam. Vigyázni kell az Olival, gyerekek. Most szerencséje volt, nem halt meg. Ne tudjátok meg. Tizenmeletesek a tetejéről leugratott. Elvetemült a pali. Teljesen. Hát jó van, mindegy. Van ez így. Megviselt az élet. Nincsen csaj. Érthető. Figyelj, Zoli, én visszanézek, hát ha. Egyetleg most már fölengednek a pályára. Na! Na, hát nem, sajnos nem. Nem, ugyanitt vagyok. Zoli, találkozunk az autókereskedésen, mindjárt ott vagyok, figyelj. Jó? Egy kis türelmet kérnék, most leszpornoltam itt újra. Jövök, ott vagyok. Hát nem értem, hogy ez a pálya miért ilyen rossz, amúgy, hogy nem enged leszpornolni. Szomorú dolog ez. Mindegy, Zoli, te merre vagy? Ott vagy már az autókereskedésnél? Te is újra szparoltál? Ja, jó van, akkor most lényegében mögöttem vagy, ugye? Tehát, hogy lényegében még majd én fogok rád várni az autókereskedésnél. Hát ez marha jó. Hát itt ugyanazok a járművek vannak, hát ez mi a fene? Megpróbálok felugrani a pályára. Na! Végre jó döntés! Kiváló! Hát csak az a baj, nem tud sehonnan, szerintem. Fűnyíróval tolod, Tomi! Bazd meg, Ernő, te mutogatsz? Komolyan?
Honnan van neked ilyen magabiztosságod? Őrület. De gyenge próbálkozás volt ez, Matesz. Azt a rohadt életbe. Na! Kinek? Kivel szórakozol itt, Kizsó? Lássé ismerem. Matesz, te nem akarsz amúgy beérni? 9. vagy, még lehetsz 8. De úgy látom, nem akarsz. Jó van, Ernő! Rászolgáltál, azt kell mondjam. Ó, de kár, hogy nem tudtam kilökni. Edurultam egy picikét. Na, erre itt vagyok, megállok. Na. Na, milyen volt? Tetszett? Aha, Roli is megjött. De jó! Személyautóval kivégzik ezt a szaros, óriási testi buszt. Nem igaz. Milyen hosszú már ez a pálya? Hát jó van, Laca. Te se akarsz beérni, ahogy látom. Jó van, te tudod. Elakadtál, Ernő, segítek. Jó. Hát nagyon szívesen máskor is, kérlek. Jövök, segítek, Ernő, megtollak. Legény. Matesz is szegény bajban van, jöttem segíteni. Az a baj, hogy előbb-utóbb én is oda fogok kiukadni, ahol ő most ők vannak per pillanat. Mondom. Most ők következnek akkor, ezek szerint. Mi? Enforcer? Úgy értem. De mitől lett ennek vége? Volt már visszaszámláló óra? Ki nyerte meg akkor ezt? Zsákos Bilbao. Azta. Igaz. Magos volt a felirat, nálam is. Nálad is nyertem. Szívesen, Laca. Ja, hogy nem lettél utolsó. Máskor is. Hát, skasszok, jó van. Amondó vagyok, hogy folytassuk a menetelésünket. ETS2-vel. És ennyi, kérem. Itt szólunk hozzá. Korrekt elképzelés? Remélem, hogy igen. Igen, ütközve kilépnem vajon? Talán igen. Na. Zseniális elképzelés? Na. De hogy? Mi? Oda is jönni fogsz, Erdő? Nem lehet. Mert még nem volt. Köszönöm mindenkinek a játékot, nem jössz? Jó van. Most. Euro Truck. Jó rég volt már ETS2. Feltuningolunk valami kamion szerintem így a régi idők emlékére, aztán utána ennyi. Megyünk, csapatjuk a uvarokat szerintem. Közben egy Discordról kilépek, majd tolunk még itt, tehát ne tessék aggódni. És ennyi. Tábor. Közben felrakták a Aston Martinnak a Hyper Super B autóját. Hyper nagy módosítások. Semmit nem látni lényegében. Láncső vagyok erre a
vagy módosítása. Füst egyelőre óriási. Jönnél, de félsz, hogy kárt tennél bennem? De hát nem kell. Hát itt most miért? Hát keresztbe tartva megyünk. Persze, mindig úgy megyünk. Hogyde, hogyde. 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 Jó. Kacok, én szerintem most így eltűnök akkor egy... Hát egy, szerintem egy ilyen 5 perccel fogok tűnni. És... Amúgy ez a hamarosan jövő képernyőm eltűnt. Valahova. Nincs meg. Úgyhogy most ez a felirat lesz most kirakva.